Mania, Legendary Born. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. A Garázsmagazin támogatója a Hedó Kft. A műsor támogatója a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Kedves nézők, üdvözöljük Önöket ezen a héten a garázsban, amikor is nagyon boldog naphoz érkeztünk Jánossal, csak ő még nincs a képben. Méghozzá egy olyan naphoz, amikor Kálmán Tomiéknál elkészült a motorja a VFTS-nek így 3 év után, illetve az nem készült ennyi ideig, csak a kocsi végre olyan állapotban van, hogy indítható, és ezért is jöttünk ide le most Janival, meg megtudni Tomitól azt, hogy egyébként az elmúlt időszakban nyilván a vírushelyzet is lassította az életet, de hogy az elmúlt időszakban mik is történtek a kocsival, miket csináltak meg, és hogy jutottunk el addig a napig, ami ma van, hogy be tudja Jani majd indítani az autót, és meg tudjuk mindannyian hallgatni, hogy milyen hangja van. Srácok, Tomi, régen jártunk erre, és vicceskedtél is vele, amikor bejöttünk, hogy már majdnem nem tudtuk a címet, nem ismertük meg egymást. Mesélj egy kicsit, hogy mi történt az elmúlt 8-9 hónapban, hiszen nyilván tudjuk, hogy egy üres kasznit hoztunk ide, vagy hát hoztak ide a Robiék, vagy részben üreset. Igen, bent volt a motorváltó, berakták ők a hűtőt, vízpumpát, egy csomó minden, ami egy-két dolgon mi finomítottunk, mert nem úgy szoktuk mi megoldani ezeket a dolgokat. Igazából vissza kellett szednem a váltót, akkor kiszedtem a motort, ugye még a Robi aggódott a blokkcsavarodás miatt, aztán tettünk be egy plusz merevítőt alulra, akkor kinyomócsapályát is kellett cserélnem, tettem egy másik fajtát, de ilyen apróság. Hát meg mondjuk egy kipufogó rendszer. Gyártottunk rá egy kipufogó rendszer, ami 0,8-as lemezből van, tehát ilyen 5-6 kg a komplet rendszer a dobbal mindennel. Akkor ugye a lambda-szondát be kellett raknunk a rendszerbe, akkor az airboxot megcsináltam, a befogatását, hát sok mindent. És még mindig van hátra, ugye a trafótartók nem voltak meg, akkor a kartergás szellőzést, átalakítottuk a tartályokat, víztartályt kicseréltük, mert ez nyitott hűtőrendszerű volt. Sok minden, sok apróság. Előbb már meséltem neked, hogy egy kis lemezdarab is sokszor fél 3 óráig. Azt Janinak meg is mutathatod nyugodtan, mert legalább akkor látják a nézők is, hogy milyen apróságokkal mennyi meló tud lenni. Ilyen apróság elektromos gázpedálos, ugye ez a motra, és nem tudtuk olyan szögbe felrakni a folytószelepotnél, tehát hogy ne menjen ki a skálából, és ezért kellett egy közbetétet gyártanom, hogy fordítsak rajta még pár fokot. Az szép. így egyszerűnek tűnik, de az is elment egy-két órán. Alapvetően ugye az a fő baja, hogy full egyedi. Tehát, hogy nincsen semmi hozzá, és nagyon sok mindent ki kell találjál. Tehát, hogy ez viszi az időt. Ez a megtervezés, a legyártása, sokszor 2-3-szor is kell, mert hiába modellezzük le. Nem mindent lehet 100%-osan. Nagyon sokáig vártunk a kábelkötek komputer kérdésre, az most már egyébként teljesen megvan? Az teljesen fel lett konfigurálva, csináltunk egy alapprogramot, mentünk az autóval. Az a nézőknek mondjuk el, mit jelent, tehát, hogy egy ideig járattátok alapjáraton, megnézegettétek, hogy minden rendben van-e vele, és akkor most elméletileg lehet használni, csak nem lehet szétrugni, mert nincsenek benne védelmek. Elforgattuk 8000-82-ig. Ja, ennyi. Persze. Jó, nem dinamikus terheléssel kell bejáratni egy ilyen sportmotort, egy 1000 km ajánlott, amiből általában 100 szokott megvenni, esetleg 200-300. Nem szeretnek menni a versenyzők, padon picit majd még lehet, hogy járatjuk, attól függ, mennyit tudunk itt menni vele, bár így rendszám nélkül nem nagyon szerencsés. Igazából az alapprogram azt jelenti, hogy egy ilyen minimális gyújtással, egy ilyen 21-2 fokos maximum gyújtással működik az autó, egy ilyen dúsabb lambdával, inkább több benzint kapjon egy picivel. Igazából ez azért, hogy nehogy elolvadjon, ugye? Persze, bár ez a komputer elég komoly, tehát biztos látjátok, hogy 4 EGT van benne hengerenkénti kompenzáció miatt,
akkor aktívon lehet hagyni a kopogásszenzort, a lambdát, tehát így ez egy elég jó motorvezérlő. De gyakorlatilag a programozása az arról fog szólni majd, hogy berakjátok azokat a védelmeket, hogy hol ne menjen tönkre? Hát a programozás majd arról fog szólni, hogy feltesszük padra, és akkor 500-as, 1000-es fordulatonként végig fogjuk programozni az autót. Ez elég komplikált lesz abból is, mert hogy elektromos gázpedál van. Tehát lehet, hogy 3000-nél te lenyomod padlóra a gázt, viszont a motor csak majd 70%-ot nyit, vagy 60-at, mert az a legoptimálisabb levegőmennyiség. Ja, az szép. Tehát ez azért így elég jó dolog. Tehát egy ilyen plusz 5-10 lóerőt is lehet találni például a 4 EGT-vel. Miután tudjuk, hogy a motor neked is alapvetően egy egyedibb dolog, hiszen tudom, hogy készült már azóta hasonló, de ugye ilyen pont nem. Neked milyen élmény volt először beindítani? Hát, megnyugtató. Hogy jár? Igen. Meg tényleg nagyon sokat dolgoztunk, még most is vele. Hogy minden apróság. És mondom még, amiket mondtam előbb is neked, hogy még mindig van vele munka, azokra gondoltam, a kábeltartókra. Igen, itt ezeket majd így szépen le lesznek fűzve. Persze, tehát el kell rendezgetni még egy-két apróságot. Aztán terveztem bele egy ilyen légszűrőszerűséget is, bár a Robi azt mondta, hogy ő csak aszfalton szeretné használni, úgyhogy ott akár egy háló is elég. Hát de azért fúj a szél, vagy befúj valahonnan a homokot. Nyilván, nehogy valami levelet beküldjön, vagy ilyesmi. Azt is mondtad ugye, hogy itt ez is egy érdekesség, egy mini VRC-ből vízpumpa. Hát igen, ez egy BMW vízpumpa, és a mini VRC-kből is ilyet használnak. Igen. Azért is kell vele termosztát, mert ott nem raktak bele, azt gondoltuk, vagy javasolták, hogy ne rakjunk bele termosztátot, csak hát nem melegszik fel. Mert hát a mini VRC is kibírja. 1.6 turbo az jobban turbós, nagyobb hőterhelés. Igen. Úgyhogy most jelen pillanatban, amikor megyek felé 69-70 foknál nem melegszik fel. És ilyenkor, amikor programozzátok, azt is programozzátok, hogy mikor persze. Mennyire menjen a vízpumpa? Igen. És akkor akár majd ő eldönti a külső hőmérsékletből? Az úgy fog működni, igen. Nagyon Tehát be van állítva, hogy 86 fokos legyen a víz, akkor mondjuk 84-nél bekapcsoljuk a 83-nál ventilátort, vagy 82, tök mindegy, és akkor eléri azt a bizonyos fokot, akkor kibekapcsol. A vízpumpa meg ugye fordulatszám, meg hőfok, meg minden egyéb táblázatból dolgozik, úgyhogy... És az egyébként ezekben direkt van, ugye egy normál blokkban általában valahogy rá van építve, hogy direkt hozzátok ide ki az ilyen autókba, vagy így a legpraktikusabb hát a megvan? modern autókban van, amelyiken rárakják a blokkra, de szerencsésebb a rezonancia miatt külön raknak. Nagyon menő. Csücsenjetek be, és mutassa meg neked a Tomi bent, ti meg mutassátok meg a nézőknek, hogy milyen a középső indítórendszer, meg a kijelzőt, meg ilyeneket. Aztán utána beindíthatjátok, csak ne járjon sokáig, mert addig nincs tévéműsor. Ja igen, kicsit hangos lesz. Na hát akkor így első körbe... Ugye látszik, hogy még itt sincsen teljesen összerakva. Ja igen, ott a lábadnál az a komputer? Az a motorvezérlő, a Life Racing, akkor itt még ugye a lambda szonda helye. Ez egy fordulati eladóban 1 kilométer eladó lesz rajtprogramhoz, meg hogy tudjátok mennyivel mentek. Itt vannak ilyen csodák még. A kijelzőnek a vezérlője. Amit itt ezzel tudunk igazából mindent, amit a motorvezérlő tud, azt itt is meg tud jeleníteni, meg még picit többet is tud. És akkor ez valahol itt lesz még fenn majd ez majd a Ez majd igen, egyedi igény szerint ahova akarjuk. És akkor ezen tudsz lapozgatni, hogy tudsz lépkedni. Itt ugye 4 EGT, kifogó hőmérséklet. A TP-k, visszahőfokok, stb. És hát igazából ezt is ez az alapképernyő, ugye? És ezt is tudom konfigurálni, amit lássa. Bármi. Aha. Ez a csoda itt. Bocsánat. Semmi baj. Hát az olajvisszajelző. Meg a töltés. Töltés index. Akkor az is gondolom ezen a konzolon lesz majd. Meg itt van még egy kábel. Az pedig ott lehet programozni a műszerfalat. Ja igen, ide beraktátok. Igen. Ez majd valamilyen csati lesz itt, hogy gyorsan rá lehessen. Hát igen, de itt is ennek így van. Szerintem azt a műszerfalban majd be kell helyezni. Az ott előtted, az csak a navigátornak van, ilyen méterszámláló meg?
Méter-kilométer igazából. Az is csak tud a GPS, tehát navigátor akkor az is tud sebességet. Igen. Aha. Ez egy elég jó márka. Ezt is felismerem, ez minden autónkban van, Három pályán is. Igen. És akkor itt ez a csodálatos kis konzol, ugye ez az alsó kék, ez a Ott gyújtás minden. Ugye elektromos az áramtanítója. Ezek a kapcsolók itt. Hát azt ne tőlem kérdez, Ne? szerintem ilyen, nem tudom, lámpa talán. Ja, igen, azok lesznek majd. Ugye még nincs kész, azt mondták, ide is csinálnak karbonból. Aha, Rogják meg oda lentre a lábhoz is. igen, de ez most csak az ideiglenes megoldása. Igen. Nagyon menő. És akkor ha ezt megnyomom, akkor itt most lesz államunk, meg lesz benzinnyomás, meg a kijelző is. Elindult a AC. Aha. És akkor innentől már mehet is, nem? Aha. Adsz neki nagyobb. Rendesen. Kicsit gyorsan felforog, leállítom, hogy tudjuk beszélgetni. Olyan elég határozottan felforog. Igen. És a gázreakció meg ilyenek meg nincsenek is beállítva. Ja, Tehát ez a nem beállított. Nem, ez ilyen alap. Mit várunk ettől a motortól? Akkor beszélgessünk erről, hogy... Hát én úgy szeretném, hogy egy 200 lóerő körül, amit ígértem. Aha, Meg ilyen 220-30 Newton 40. aha. De mert Robi azt kérte, hogy Nyomatékos legyen. nyomatékos legyen. Így eddigi tapasztalatok szerint már 3-4 ezer körül ott lesz a 200 Newton. Egyébként erre a programozásnál is direkt odafigyeltek, hogy inkább a nyomatékgörbe legyen ilyen? Én annak vagyok a híve, főleg ralliba, igen. Aha. Hogy ne egy maximum csúcsot mérjünk valahol, és akkor se alatta, se fölötte használtattan az autó, hanem azért egy rallyautó menjen 3-4 ezertől, esetleg 5 ezertől, de akkor 9 ezerig, tehát egy 3-4 ezeres tartomány. Ez fog forogni 9000-et? Igen, 8-8-ra szoktuk a tiltást írni. 8-2-nél adja le a legnagyobb teljesítményt általában az ilyen szállítású motor. Aha. Pedig 90-es a lökete. Tehát így meglepő. Igen. Igen, egyébként az a hosszú löketűségtől azért... Úgyhogy nagyon jól kezelhető lesz, tudtok vele driftelni. Úgy gondolom. Már csak mindennek stimmelnie kell, mert nekem egy kicsit most így alacsony a kormány, de hát szerencsére ez is állítható. Hát igen, állítható fölfele. Csak hát akkor szögét Igen. nem fogjátok tudni. Tehát kicsit Igen. ilyen buszos lesz. Hát igen. Egyébként mikor mentél vele kint, akkor hogy tetszett? Nekem nagyon tetszett, megmondom őszintén. Mert Főleg, te is hogy tudok vele régóta menni. És hogy működik Jó, jól. működik. Igen. De főleg, hogy amit ugye meséltem előbb, hogy például ez a fitting, hogy eresztett, meg ilyen apróság, pedig új volt. Azért is van mostan csúnyán az a cső is, meg azt is tettünk másikat, mert Igen, ez is egy érdekesség, hogy azt hiszik a nézők, hogyha az ember megvesz egy ilyen mindenféle dolgot, akkor minden sajnos már a tökéletesen- versenycuccokból is van kínai, és azért az nem olyan. Főleg ezek a üzemanyag csőnél vigyázni kell. Igen, mert ott az szépen nem- csöpögött a benzin. Nem egészséges, ha folyik belőle a benzin. Hát ez is olyan furcsa lesz. Hát igen, ugye itt a szekóváltó elő van készítve. Igen, itt a tartója elvileg, hogy itt lenne. Aztán majd meglátjuk. Meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Igazából én még, amit javasoltam nektek, hogy nem tudom, a műszerfal nem fog zavarni, hogy fényes. Igen, hát majd legfeljebb bemattoztatjuk. Meg ugye én most, amire én jöttem rá, hogy Hát igen, a kijelző. a kijelző az látni. pont úgy van, hogy itt van egy LED-sor, ez a nézőknek mutogatom, mert Tomi tudja, hogy elvileg ez lesz, hogy a váltást jelzi. De most pont a kormánytól nem látom, tehát hogy ezt majd valamit ki kell áttalálnunk, vagy ez menne máshova, akár ide le. Mint tudom, mostani a rally autókban, hogy itt van középen egy R5-ösbe. És itt meg fent kéne ugye látszani egy LED-sornak, hogy annyit lát csak. Igen, igazából a fokozatos se lenne baj, ha látnám, de azt ki tudja adni, nem a kompjúter. Azt tudja, kiszámolja persze. Igen, tehát hogy azt Megmondjuk meg neki, ugye... hogy milyen fordítvány, stb. És akkor onnantól kiszámolja. Persze. Úgyhogy azt ki fogja írni, hogyha kell, akár ezzel a sima hálkapcsolásúval is. Igen. A szekiben meg ugye már lehet jelet. Nagyon durva. Egyébként, amikor programozzátok, ugye most nem tudjátok szekire programozni, mikor belekerül egy szeki, akkor újra kéne programozni? Akkor újra, a váltás miatt csak. Igen. Hogy ott mekkorákat szakítson meg Igen. gyújtásba.
Főleg, hogyha nyomatékcellát is megveszitek bele, akkor egész gyorsan lehet váltani ezekkel. Hát majd meglátjuk a Besenyei úr mit mond rá, hogy... Igen. Nagyon durva. A fokozatok azok ebben rövidek lettek? Nem tudtam. Nagyon. Igen, azt akartam mondani, hogy ilyen nagyon hegyi felfutós. Tehát amúgy is nyomatékos igazából, olyan, mint egy utcai autó, tehát ilyen 1500-től már szépen megy, 2-3 ezertől már jön a nyomaték, és akkor ilyen 5-6 ezernél meg elkezd még nyúlni. Tehát ez a téli gumi, amit Robi kitalált, ez hamar el fog kopni. Hát igen, ez nem biztos, hogy szerencsés lesz. Én megmondom, hogy én óvatosan próbáltam menni vele, de pillanatok alatt forgott alatta a kerék, hogyha úgy nyomtam, vagy mit. Hát figyelj, amilyen gázreakciója van, csak így üresen, nagyon durva. Úgyhogy... Mennyire lesz még ezt felprogramozzátok? Hát ez egy nap, körülbelül. Gyakorlatilag egy nap. Beleültök, és akkor és igazából a pados programozás is csak egy ilyen 80%. 70-80, mondjuk 90 legjobb esetben, mert nem tudjuk azt a légáramlást ott stimulálni, mint a való életben. Tehát utána általában szoktunk menni még egyet vele. És akkor volt már rá példa, hogy a pad után még találtunk 11-2 lóerőt, mert az Airbox annyit hozott. Igen. Csak ugye a padon ott maximum 60-70-es menetszelet tudunk produkálni. Igen, hát ez meg nem annyival fog. Itt meg azért, ahogy mi méregettük, ilyen 130-140-től már pluszos nyomást tudunk ezzel az Airbox-szal. Az szép. Akkor plusz 1-2 tizedig elmegy. Akkor gyakorlatilag le fogjátok programozni, aztán megint mész vele, és akkor még... Hát én úgy szeretném, hogy egyet menjünk olyat, hogy kihúzatom, és akkor, hogy mennyit változik, de lehet, hogy megéri a kompenzációból. És akkor igazából a kompjúter majd megoldja. Nagyon kemény. Ugye ezt beszéltük is előbb már, hogy ugye a Robit nagy nehezen tudtam annak idején rábeszélni erre a befecskendező rendszerre, mert ő azzal érvelt, hogy az injektornak, vagy a karburátornak van szép hangja a Weberesnek, igen. De hála az égnek sikerült meggyőznöm. Nekem azért is jobb ez, mert egy csomó védelmet beépítünk a motorba, amit utána esetleg le is tudunk logolni, hogyha baj van, hogy akkor most miért esett szét. Ami ugye egy karburátorosnál sosincs. Persze. Maximum, hogyha van belső felvétel, de általában már az információ nem úgy jut hozzám vissza. Hát de most egy csomó esetben már ő sokkal hamarabb érzékelni fogja, hogy baj van, és akkor veszi vissza a teljesítményt. Tehát, hogy már onnan tudni fogjuk, hogy nem megy úgy, és akkor nem is érdemes nyomni. Persze. Egyébként a hibaüzeneteket azt is programozzátok a kijelző, hogy mikor... Igen, meg lehet úgy, hogy villogjon a műszerfal pirosan, kéken, akármit. És közben megy, hogy mi a hiba jel. Persze. Hát ugye ez már Campus, és ez a legmodernebb technika. Az R5-ökben van ilyen, a Fordba talán, ha jól tudom. Legalábbis a kijelző. A Fordból még itt tudod, ott ilyen kapcsolók vannak, igen, még azt is, hogy át ki lehetne venni. Rajtprogram, stb. Hát, ja. Megint még kéne kicsit kábelezni. Manozzi fájdalmú, egy PDM még lehetett volna bele, de mondom már, szegények így is túlköltekeztek egy Lada. Igen, kicsit drága Lada lett, viszont gyönyörű. Meg gyönyörű a hangja is, tehát hogy az is egy remélem, hogy a Robi miatt lett ilyen hangos, ugye? Mert hogy most igen. Érződik a... Ugye még nincs benne katalizátor, azt majd igény szerint attól függ, hogy hol ment, stb. Kell bele rakni. Meg a Robi azt kérte, hogy legyen hangja, ezért egy ilyen viszonylag kisebb átmérőjű dobot csináltunk rá. Azt azért egy picit ilyen ércesebb. Meg maga az, hogy ugye 0.8-as lemezből van a kifogó hajtva, az is ad egy ilyen érces hangot neki. Úgyhogy szép lett, nagyon szép lett. Azt is lehetett volna, például a kipfogó rendszert megcsináltuk volna Inconelből, ami mondjuk sokszorosa, de úgy, mint az R5 meg a VRC-ken, ami van, mert az ugye hőálló. Igen. Csak az még drágította volna a dolgot. Igen. De kíváncsi vagy ám, hogy tudok mutatni rendcsövet is. Persze, mindenre kíváncsiak vagyok. Egyébként a programozáson majd ott lehetünk, hogy... Persze. Majd nézzük, hogy néz ki ez a folyamat, mert azért az elég érdekes. Azt ugye ott Pesten fogjuk csinálni a Mátrai Gabinál, úgyhogy... Gyakorlatilag majd live-ozunk, hogy hány lóerőnél járunk, nem? Igen. Ja. És akkor aki nyer, az nem tudom. Mehet vele. Megveheti egész áron, mi? Nem tudom. Hát ugye azért ebbe tényleg szerintem, aki dolgozott rajta, mindenki próbálta beleadni szívét, lelkét. Igen, az látszik, mert gyönyörű. Pont valaki mondta nekem, hogy egy múzeumban gyártottunk Ladát,
Hát igen. Tehát, igen. hogy annyira a szép fényező lett. az nagyon belemerült. Igen. Egy veterán autóba. Igen. Szép munkát végzett. És az számít a legkevésbé egy versenyautóba. Sokkal többet fog számítani, hogy Igen, a majd műszaki tartalom. ti hova programozzátok, meg milyen lesz a karakterisztikája, hogyan reagál. Ja. De hát ezek szerint azért van benne spiritus. Hát igen. Tehát igazából mondom, ez tehát nem a maximum, amit egy ilyen Malada motorból ki lehet hozni, de már azért közel van hozzá. Persze. Hát ugye nem is az volt a cél, Nem hogy az volt, igen. versenyeket nyerjünk vele, hanem egy ilyen volt vicces a cél. csúszkárós autó. Most, hogy beindítottuk az autót, nagyon-nagyon hálásak vagyunk, Tomi, a munkátokért, mert tudom, hogy nem csak egyedül, hanem ezt azért nagyon sok emberrel csináltátok együtt. Én nagyon boldog vagyok a hangjától, meg a mindenétől, attól is, hogy János tudott vele mozdulni is. Neki csak rá kell nézni az arcára, én látom, hogy nagyon boldog a gombnyomokodástól. Hát de most tényleg számítottál ilyen hangra? Nem. Igazándiból be kell vallanom, hogy amikor a Tomi átküldte a filmeket egy héttel ezelőtt ilyen titkosba már, hogy ugye már jár vele, én már akkor lezsibbadtam. Tehát ugye telefonomat így nézegettem, és azon gondolkoztam, hogy milyen barátoknak szabad elküldeni, ahonnan tuti nem kerül ki, de menőzhetek vele. Úgyhogy nem, el vagyunk ájúba, tényleg nagyon szépen Hát meg a köszönjük. másik, bocsánat, hogy megszakítalak, ugye rengeteg új autót tesztelek manapság, és ha így rányomsz a gázpedálra, mint ahogy itt most, akkor ugye egyrészt van benne egy késleltetés, másrészt utána felforog mondjuk 2000-2500-ig. Ez a motor most így, ahogy hozzáérek, 4000. Tehát, hogy azért valamit jelent. És ugye ez még a nem programozott állapot, tehát ez csak javulni fog. Nincs bejáratva, sima ásványolajjal megy most egyelőre, ugye, hogy hamarabb bekopjon. Aztán utána lesz bele meg a versenyolaj. Úgyhogy a következő rész, illetve a következő garázsadásban pedig megpróbálunk már beszámolni majd a programozásról, amit a fiúk már említettek is, megnézzük, hogy pontosan mik az értékek. Úgyhogy köszönjük, hogy ezen a héten is minket választottak, és ne felejtjék, garázs, ahonnan most már a VFTS is indul. Válassza a Shell Helix Ultra motorolajat. A műsor támogatója a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A garázsmagazin támogatója a Hedó Kft. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk a Kövesdán Kft. Márkafüggetlen autószerviz. Ha még eddig nem tetted meg, iratkozz fel a csatornára és klikkeld be a kis csengőt, így nem maradsz le az adásokról sem. Ha valami nagyon menő cucc kell, akkor keresd új webshopunkat a laptimingshop.hu címen.